Kézműveskedhettek, sportolhattak, ijeszkodhattak, és még kerékpáros ügyességüket is tesztelhették a szlovák iskola diákjai az oktatási intézményben szervezett gyermeknapon. Az iskolában hagyomány, hogy évvégéhez közeledve, gyermeknap környékén egy olyan szabadidős napot szerveznek, melyen a játszva tanulási a főszerep. Nekem legjobban az ijászat tetszik, azért jó, hogy minden éven terveznek ilyen programokat, mert így tudunk szórakozni. A gyereknap megérdemelt ünnepe a gyerekeknek, mondta az iskola igazgatója. Az oktatás intézmény vezetői és pedagógusai pedig a gyerekek igényei alapján állították össze az egésznapos foglalkozás programjait. Egyrészt a gyerekek mozgását veszük a napirendre, a gyerekek közösségben jobban, kedvesebben, ügyesebben mozognak, ugyanakkor azokat a kapcsolatokat elevenítjük fel, amelyekkel rendelkezésre állunk a rendőrség révén, szívesen állnak rendelkezésünkre, közlekedési versenyt szerveznek, ezen kívül egyesületeket szólítunk meg, az IASZ Egyesület rendszeres résztvevője a gyermeknapjainknak, és azokat a kézműveseket is megszólítjuk, akik korábbi más projektnapokon itt vannak a nemzetiségi ünnepeinken, és egyéb táboros foglalkozásokon is jelen vannak. Lizák Zsuzsanna rendszeresen vezet kézműves foglalkozásokat a szlovák iskola játszóházaiban. Ezúttal bőrdíszműves foglalkozást tartott a gyerekeknek. Karkötőket készítettek vezetésével a diákok a természetes anyagból. Ismerik ezt a természetes anyagot, megtapasztalják, hogy mi mindent lehet belőle készíteni. Van olyan kisgyerek, aki rendszeresen visszajár, és hihetetlenül tehetséges, úgyhogy szerintem van olyan gyerek, aki megismerheti legalább azt, hogy milyen út vezet még a... Tehát, hogy milyen további lehetőségek rejlenek ebben a dologban, esetleg foglalkozhat is bőrrel. A gyerekek nagyon jól szórakoztak a szlovák iskola gyermeknapján, aktívan bekapcsolódtak valamennyi programba.